Sziasztok! Bori vagyok, és most egy eszkérki nevetés nélküli videót fogok csinálni. Ezt már láttam egyszer, tudom, de hát annyira megröhögtettem magamat, hogy úgy érzem, hogy még egyszer menni fog. És hogyha valami hozzáfűzni valót teszek, például vagy nagyon nevetek, akkor leállítom és oda kapcsolok magamhoz, jó? Na, induljon a videó! Nézzük. Igen, no thanks. Ja, ezt ismerem. Ezt már amúgy is. I'm okay. Igen. Ez most mit mutat? Szétveri az izét is! Hú, de okos ez a gyerek! Ez jó van! Szétveri. Ja, ezt már láttam. Jaj! Tudom, láttam, de ezt most hogy? Hogy érti, hogy? Tudom, nagyon vicces, de ilyen nem kéne felrakni az internetre, mert hogyha ezt ilyen picike gyerek nézi, akkor nem tudom, eltanulja ezt a szót. De mindegy, menjünk tovább. Ja, az a gyerek. Ki? Normális? Jó, de cuki. Jó, ezen biztos elröhögöm magam. Jaj. Na nézzük. Úgy látszik, nem szereti. Azt iszik belőle, normális? Ugye tudja, hogy most nem iszik semmit. Na igen. Mint a mondásban halljuk, megijed még a saját árnyékától is. Az jó. Jó. Hát most ennyi lett volna ez a videó, ez most nem tudom, hogy jött ki, hogy ez itt a vége, de amúgy meg ez egész vicces volt, hát
Nevettem néhányat, mondjuk. Hát 2. Ami egész vicces volt. Na sziasztok! Bori voltam!